Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel. Mi van vele, mit lehet róla tudni, hogy van, mi jár az Excel, mi történik vele. Ez a kérdés, úgyhogy kezdjünk is hozzá. Lássuk, mi újság az Excel, mit tudhatunk meg róla. Olyan, mintha síratna valamilyen múltat. Vagy a kettőtök közös kapcsolatát, vagy amikor találkoztatok, de az a kapcsolat, ahol jelenleg van, abban a kapcsolatban ő állandóan visszafele tekint. És lehet, hogy például annak a kapcsolatnak a kezdetét síratja, olyan, mintha azt élné meg, hogy valakit elveszített, valaki számára fontos szemét, aki a múltban ott volt, és mint mondtam, lehet, hogy abban a kapcsolatban, lehet, hogy a tietekben. A lényeg az, hogy ő valakit hiányol az életéből, és sírat, mondjuk. Na nézzük akkor, hogy mit jelent itt a veszteség. Miért? Mit sírat ő tényleg konkrétan? Mi az, amit ő sajnál, hogy így alakult? Még mindig nem derül ki, hogy ki ez a személy, de az biztos, hogy ez számára nagyon-nagyon fontos. Még most is nagyon fontos, és nagyon hiányolja, és nagyon sajnálja, hogy nem tudnak beszélni, vagy nem úgy tudnak beszélni, ahogy ő arra vágyna. Na és akkor megnézzük itt a találkozást, a látogatást, arról mit tudhatunk meg. Elképzelhető, hogy azon agyal, azon tanakodik, hogy ha az ő vágyai teljesültek volna, vagy teljesülnének, akkor abból jöhetne ki jó, vagy hogyan lenne abból jó, inkább így mondom, mert hogy vannak vágyai, de csak akkor meri magának bevallani, amikor egyedül van, és ezek a vágyak összefüggnek egy találkozással, és lehet, hogy ez például az a múltbeli találkozás, amit az előbb mondtam, hogy síratja ő, és lehet, hogy újra szeretne találkozni, de ezzel kapcsolatosan vannak neki aggályai, félelmei, hogy az hogyan alakulna. Például olyan aggálya is lehet, hogy nem tudja, hogy mit szólna hozzá az illető, ha találkoznának újra, vagy egyáltalán az ötlet, a találkozás ötletétől ahhoz mit szólna a másik személy. Na megnézzük akkor, hogy te vagy ez mert erre itt nem kaptunk választ, de akkor most megkérdezzük, hogy ez az ex hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban ennek az exnek. Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban ennek az exnek. Hát úgy látom, hogy ő időnként elég mélyen magába merül, és amikor ezt megteszi, akkor
mondjuk így, hogy őszinteségi rohama van, akkor belátja azt, hogy hát vannak itt kettőtök között olyan akadályok, amelyek az ő viselkedésével vannak összefüggésben, és az ő viselkedése az lehet például a hazudozás, az őszintétlenség, de lehet az is, hogy neki vannak olyan rossz szokásai, és akkor így finoman fejeztem ki a függőségeket. Szóval vannak neki olyan szokásai, amelyek az ő gondolata szerint, az ő véleménye szerint közétek áll. Na és akkor megnézzük itt a betegséget, hogy ez meg miért van itt. Találkozott a szerelemmel, amit hátra kellett hagynia, és úgy látom, hogy te vagy az, aki a szívében ott van, és lehet, hogy egy másik személy miatt kellett hátrahagyni azt az érzést, amit mondtam az előbb, hogy találkozott vele, és hátra kellett hagyni egy másik személy miatt, és ez az, ami őt hát lelkileg megnyomorítja, teljesen ágynak dönti. De még nézzük meg itt ezt az ellenséget, hogy erről mit tudhatunk meg az ellenségről. Hát az ellenség amit mondtam, hogy van közöttetek, áll közöttetek olyan az ő függősége, vagy az ő őszintétlensége, de az is itt van ebben, ha a függőség és őszintétlenségben, az ő határozatlansága, az, hogy nem tud lemondani bizonyos dolgokról, amikről már rég le kellene mondani. Az lehet pénz is, de ami számára fontosnak tűnik, és itt hangsúlyozom a tűnő dolgot, tehát nem csak az, hogy valóban fontos, például akármicsoda, és itt nem csak pénzre gondolok, tehát, hogy nagyon gyakori az, hogy valakinek az a feladata, a karmikusan hozott feladata, például egy 4-es, 10-es tengelyen lévő holcsomóponttal, hogy a családjával kapcsolatosan neki a karmikus dolgát meg kell oldania, amit az előző inkarnációkból hozott, és a feladata az lenne, hogy ő kvázi leszakadjon a családjáról, ne úgy legyen hozzá, ne ilyen függés szinten legyen a családjával, hanem találjon meg egy kiegyensúlyozott állapotot. Ezt is takarhatja például itt is a függés lapja, tehát hogy ilyen függősége is van, nagyon sok mindenkinek van. És ezek a meghaladandó nagy feladatok, és ráadásul ezek nagyon gyakran úgy meg vannak nehezítve, hogy szinte lehetetlen ezt a feladatot megoldani, főleg akkor, hogyha már nem első inkarnációban próbálja ezt megoldani, és ráadásul ezek nagyon gyakran olyan kapcsolatok, ahol tönkreteszi mondjuk a családját. Mert hogy annyira fél, vagy annyira nem tud megszabadulni, vagy megoldani ezt a sors feladatát, hogy közben észre sem veszi azt, hogy ő például
a hazugságaival, a függőségeivel milyen károkat okoz a családban. Ez például egy ilyen 4-es, 10-es tengelyen lévő holcsomópontállásnak, akiknek ilyenje van, annak ilyen feladata van. És akkor ezek az emberek belül érzik, hogy nekik onnan másfelé van dolguk, meg is találják például a harmadik személyt, aki segíthetne nekik, de nincs, vagy a harmadik személynek nincs elég türelme, ereje, energiája, hogy támogassa, vagy pedig neki van olyan nehezítés még, hogy a családja is visszahúzza, és ilyet is láttam másokat, és akkor nem tud, egész egyszerűen nem tud megszabadulni, nem tudja megoldani azt a sors feladatát, illetve amikor majd eljön az égi közbeavatkozás, amikor majd ő kéri, egyrészt akkor hamarabb tud eljönni, másrészt, ha már olyan nagyon fontos lenne, hogy meglépje, akkor ez mondjuk be van kalkulálva az életébe, de annak olyan hatalmas ára lesz, hogy például amikor úgy az egész világ magadra hagy. Tehát, hogy ez nem csak a családot fordul ellened, hanem mindenki más is, és akkor ez is szokta jelölni, hogy hát bizony itt kellett volna más csinálni, és nem tudott. Na, ilyen helyzetek is léteznek, és ezeknek többnyire ez a háttérsztoria, amiről hát még nem nagyon tudunk, illetve ez nem annyira hangzatos dolog, és nem ezzel szokták elmondani azt, hogy a láthatatlan világ erői hogyan befolyásolják az életünket, pedig ilyen szinten is. És például itt az exes kapcsolatoknál is nagyon sokszor van az, hogy harmadik feles, tehát harmadik személyes kapcsolódás, ott is ilyennek dolgok lehetnek például a háttérben. Gyakran látom olyat, hogy ezért jön a harmadik személy a kapcsolatba, és nem tudnak egymással előrébb menni, és mint ahogy régen is szoktam mondani, vagy korábban is mondtam, hogy nagyon gyakran azért jön a harmadik személy egy kapcsolatba, hogy bizony őt kiszabadítsa onnan. Ezt így, ha nem asztrológia nyelvén, hanem csak így hétköznapi nyelven mondom, akkor azért megy. De ehhez 2 ember kell, vagy legalább, tehát hogy akarjon elmenni, és ne ezt a látszólagos értéket figyelje, amit itt is, ami az ő gondolatvilágában veled kapcsolatosan őt akadályozza, az ő értékrendje az, ami számára fontos. És például itt lehet a fontos, maradva itt a 4-es, 10-es tengelynél, a holcsomópont esetében a család. Tehát, hogy azt súlykolták bele, hogy a családod nem hagyod el, akármi történik, te nem mész sehova, te kitartasz a végsőkig. És ez nagyon régen nagyon is ezt így konkrétan beléd súlykolták, de ez a mai világban, és nem azért, mert változott a világunk, hanem azért, mert ennek az összes hozott következménye most itt van előttünk. Ezt a karmaoldásokból látom, hogy ott az összes hozott következmény ezt determinálja, hogy ezen mégiscsak változtatni kell, és ez nem minden körülmények között igaz. Na, de megnézzük, hogy milyen érzései vannak ennek az exnek, a nézővel kapcsolatosan milyen érzései vannak. Milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan. Olyan, mintha arról beszélnének a lapok, amit az előbb elmondtam. Tehát ő felmérte azt, hogy ő neki hátra kellene hagyni a családot, egy kapcsolatot, és
de ezt ő egyelőre nem tud ebben határozott döntést hozni, erről ő nem tud pillanatnyilag dönteni, mert hogy ez nagyon-nagyon nagy ürességet okozna benne, és itt a végén megjelenik az özvegyasszony is, és ez nekem most az jött ezzel kapcsolatosan, hogy ő neki még anyasebe is van. Ezt is gyakran lehet újabban hallani, és az anyaseb ez azt jelenti, hogy amit én belső gyermekkurzuson, illetve a karmaoldáson is foglalkozunk ilyenekkel, hogy olyan mintákat kapott gyerekkorában, hogy az édesanyja nem úgy fejezte ki az érzéseket iránta, ahogy annak a gyermeknek jó lett volna, ezért a gyermek úgy állapította meg, hogy őt nem szereti. És utána olyan társat keres magának, mégis a tudatalattiában, aki hasonlóan viselkedik, mint annak idején az édesanyja, és ezért mérhetetlen kötődés alakul ki. Na most egy ilyenhez, amíg nem látunk rá, hogy ilyen dolgok történnek, és nem dolgozzuk fel magunkban, hogy hát ezt másképp is lehet érteni, addig nem tudja ezt a kapcsolatot elszakítani, és akkor itt visszatérek például itt a családdal kapcsolatosan is, amit az előbb mondtam, hogy ilyen karmikus terheket hozunk, na és akkor így függ össze minden a karma, a belső gyermek, az anyaseb, meg ezek a dolgok, ezek így egymáshoz, mint egy puzzle darabkák úgy passzolnak, amit a köznyelven így lehet hallani, és így lehet ezt így kiküszöbölni, de neki az érzéseit ezek nagyon is befolyásolják, döntő az ő érzésvilágában, még a veled kapcsolatosban is. Na de nézzük, hogy mi ez itt a kevés pénz. Miért nem tudja ezt ő megtenni? Itt, amikor az elejét kiraktam, amikor itt ezeket raktam ki, akkor jött az, hogy ő kisfiúnak érzi magát időről időre, és ez úgy működik, ez a kisfiú vagyok, és ez nálunk is, nőknél is, tehát mi is tudunk visszamenni kislányba, sőt, amikor a hiszti bekapcsol nálunk, amikor egyszerűen csak úgy, hogy de én akarom, de miért nem lehet úgy, de és akkor ilyen egyfajta hisztit vagy leverjük, akkor az a helyzet, hogy olyankor megnyomódik rajtunk egy olyan piros gomb, ami bekapcsol egy gyermekkori emléket, az ő fejében létező összefüggés alapján, mindenkinek a saját fejében, inkább így mondom, egy saját fejében létező összefüggés alapján, és ott elkezd hisztizni, és akkor itt például azt látom, hogy olyan, és akkor az jön be ide, hogy olyan, mint amikor ő arra gondol, hogy ezt a kapcsolatot, vagy ezt az egészet így hátrahagyja, akkor bekapcsol nála egy ilyen félelemmel, elképesztő félelemmel összekapcsolt probléma, és kvázi ilyen kisgyermek módra elkezd hisztizni, és hogy azt így nem lehet, és akkor az előbb visszautalok, tehát amikor az, hogy egy család nem hagyja el a másikat. És most például, ahogy ezt mondom, egy olyan eset, vagyis egy olyan kép jött elém, ahol egy kisgyereket vernek konkrétan, de tehát ilyen régi időben zajlik ez a kép, amit látok most így, és hogy nem lehet elszökni, nem lehet elmenni, nem lehet innen kilógni, te miért lógsz így, nem lehet innen különbözni, és bizony ez nagyon sokszor, ha nem is ennyire durván és nyíltan, de nagyon sokszor megtörténik, és ennek ilyen következménye tud lenni. Tehát itt ezt érzékelem, hogy ő neki
valahányszor erre gondol, bekapcsol ez a kép. Nekem is volt egy ilyen, hogy ott például a lopással kapcsolatos volt egy ilyen gyermekkori csintelésem, és akkor annak a büntetése az hát nem olyan túl régen tudtam ettől megszabadulni. Tehát ahhoz már nagyon tudatosság kellett, hogy azt le tudjam dolgozni magamban, de valahányszor megkísértett mondjuk úgy az élet, akkor az rögtön bekapcsolt, és akkor visszaálltam abba a gyermeki sémába, a gyermeki viselkedési mintába, és őnála is ezt érzem, tehát ő neki a legnagyobb akadálya veled kapcsolatosan ennek a mintának a bekapcsolása, amire lehet, hogy rájátszik a környezete is. Nem lehet tudni, hiszen, mint mondtam, itt látom azt, hogy ő neki ez bizony nagyon összefügg a hozott karmájával. Na és akkor még a tolvajra kérdezek rá. És olyannyira, hogy a legdrágább kincsét is képes emiatt hátrahagyni, hogy olyan nagy benne ez a félelem, illetve ahogyan ezt mondjuk így beleverték gyerekként, ezt a falat. És nagyon fontosnak tartom, hogy ezeket a dolgokat így mindenki magában hozza elő, és dolgozza fel, mert ezzel nem csak magunknak segítünk, hanem aki a környezetünkben van, vagy akivel kapcsolatban vagyunk. Tehát azzal, hogy én például dolgozom magamon, nekem emelkedik a rezgésem, ezáltal a videók, amikor energiát teszek, akkor én is magasabb rezgésszinten tudom beletenni, ezért akik itt vannak, azok ezt kapják meg, azt a rezgést, és például, ahogy egy idő után én nem tudok nézni már a bizonyos videókat, az úgy van, hogy ahogy a rezgésszint különbség változik, a nézett és nézett videók és én közöttem, akkor már nem tudunk együtt lenni, nem rezgünk együtt. Van egy ilyen mondás is, hogy nem rezgünk együtt, és akkor ilyenkor nem tudunk kapcsolódni. És mint egyik napi videóban is mondtam, hogy például amikor a család így, vagy a barátok így eltűnnek mellőlünk, az is ennek a következménye, hogy így változik. És ő állandóan visszarántja magát ebbe a rezgésbe, amit itt megélt, ezzel, hogy ő rá gondol, és addig ő nem tud ebből kiszabadulni. Tehát, hogy itt a kommentekben olvasom a történeteket, azt látom, hogy a legtöbb esetben ilyen van, de ilyenen mi magunk is tudunk segíteni azzal, hogy mi fejlődünk, mert aki hozzánk kapcsolódik, ő átvesz belőle is, és ahogy én is át tudok adni, mindenki más is adja tovább a sajátját. És ha az negatív, bár úgy értem, hogy mondjuk hozzám képest negatív, tehát alacsonyabb, más rezgésszinten van, akkor ő azt adja tovább, de hogyha magasabb rezgésszinten van, akkor húzza magához föl. Ezért például az ikerlángoknál ezért fontos, hogy nem csak náluk, de náluk élet, vagy tényleg ilyen létfontosságú kérdés, hogy ők a tudatosabb fél ezerrel tolja akkor is az önmunkát, akkor is, hogyha nagyon nehéz és nagyon nem mindig tetszik azt, amit közben meg kell tapasztalni, mert nincs más választás, nekik már nincs. Akik nincsenek ellen kapcsolódásban, nekik még van. Tehát ők döntetnek, de az ellen kapcsolódásba aktiválódtak, ők ha nem csinálják, akkor a negatív, a szenvedés oldalát élik meg, akikkel viszont együtt dolgozunk és csinálják, hát ők ugyanolyan csodákat látnak, mint én is már, tehát hogy így nagyon-nagyon szuper jó. Na nézzük akkor ez az ex, hogyan alakul ennek az exnek és a nézőnek a kapcsolata a következő 1-2 hétben,
hogyan alakul a néző és az ex kapcsolata a következő 1-2 hétben. Hát ott vagy a zsigereiben vagy ott tulajdonképpen, de az is lehet, hogy mégis meg tudják akadályozni. Itt, ahogy az előbb is látszott a gondolatainál, a veled kapcsolatos gondolatainál, hogy ezek a függőségei, ami benne vannak, és aznak a beteges mértéket öltése képes megakadályozni akár azt is, hogy találkozzatok, vagy ő a családi mintáját azt fel tudja dolgozni. Na nézzük itt a betegséget. Itt olyan is lehet, ugye, mint mondtam, hogy ilyen ígéretet meg kell szegnie. Tehát, hogy csak akkor tudna ő megtenni valamit, ha ő megszegné az ígéretét, de azt pillanatnyilag elképzelhetetlennek tartja, mert mint az előbb is láttuk, bekapcsolnak akkor a régi üzemmód, akkor előjön benne a régi üzemmód, most a hamisságra kérnék szépen. Itt az a jelenlegi kapcsolatában a szokásrendszer az is akadály lehet, de úgy látom, hogy ő azért ezzel, őt nem hagyják most az energiák. A következő 2 héten belül mondjuk megtörténik a Neptunuszi jegyváltása. 160 éve nem járt, 165 éve nem járt ott a Neptunusz, ahol most kezd, egy új világot indít el. Az 1860-as években volt ez az új világ, akkor jött a kiegyezés időszaka Magyarországon, végig a Párizsi Kommunn időszaka, tehát ott egy nagyon más nézőpont szerinti világ indult el, és én itt azt látom, hogy a következő 2 hétben, vagy 1-2 hétben ő ennek az energiának a hatása alá kerülhet. Nem mindenki kerül most rögtön, attól függ, hogy kinek hogyan áll a horoszkópjában a Sukos 0 foka, tehát hogy mennyire fontos pont. De itt ennek a személynek elég fontos lehet, mert itt azt látszik, hogy ő neki itt nagy nyitás, tehát felnyílik a szeme, nagy nyitás várható, illetve ezen való tépelődés, mert amikor ugye valamit ugye elkezdünk látni, akkor elkezdünk azon gondolkodni, hogy de ezt eddig hogy nem vettem észre, meg miért nem láttam ezt. És ez nagyon jó, hogyha így teszünk, mert és ha nem hagyjuk abba, akkor az elvezet bennünket a megoldáshoz, és olyan, mintha itt ő most nem hagyná abba. Tehát eddig arról beszéltem, hogy ő neki megvan ez a régi mintája, ez az anyasebe, ez a mindenféle búja baja, de lehet, hogy most érkezik el számára az az időszak, amikor elkezd ő ezen agyalni, hogy ezt én miért nem láttam, én miért nem más csináltam, én miért ezt választottam, és itt úgy látom, hogy veled kapcsolatosan így mondjuk felülvizsgálja a korábbi dolgait, de ettől függetlenül te vagy a szíve csücske, te vagy az, aki az első helyen van, ha a gondolataiban, és hogy ott is lesz még a következő időszakban is.
Köszönöm, hogyha itt voltatok, és megnéztétek ezt a videót is. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást, a kommenteket is, ha megírjátok, hogy mit gondoltok. Most lehet, nem is néztem, hogy mennyi idő telt el, de megint elég sokat meséltem erről, mert hogy most ennek az időszaka van, és én nagyon-nagyon, tehát én a küldetésemnek tartom azt, hogy minél több mindenkinek elmondjam ezeket, amin én keresztül mentem, és hogy milyen nehezen szedtem össze, de valamiért mégiscsak támogatva voltam, és talán pont ezért, hogy ezeket elmondjam, hogy ilyen bonyolult dolgok vannak egy egyszerű mondat mögött, és nem olyan nehéz kikúrálni magunkat, ha tudjuk, hogy mivel állunk szembe. És ezért beszélek ilyenekről a videókban, hogy tudjuk, hogy mivel állunk szembe, és akkor agyaljunk rajta, mint ahogy ő is itten elkezd agyalni, és remélem, hogy nagyon sok mindenki, aki itt van, ezen a saját életén fog ilyen szempontból gondolkodni, és az új tagsággal tudtok például tőlem egyéni kirakást is kérni, vagy videósat is, és másikat is. A leírásban megtaláljátok a linket is. Ott van az elérhetőségem, ahol akármilyen kérdést tudtok feltenni. Például, hogyha a tagsághoz tartozó élő közvetítésre is majd kérdésetek van, vagy bármilyen kérdés van, akkor oda tudjátok megírni is, a személyest is, és akkor én el tudom mondani név nélkül is, tudok egyéni válaszokat is adni. Én nem kártyásat szeretnék, mert nem ez a lényeg, én energiát olvasok, de pont azt az energiát, hogy kinek mi a baja. És a kártyákból ezt érzékelem, ezt továbbítom, és ezt szeretném ezt továbbra is meghagyni. Viszont, hogyha nagyon sokan vannak, akkor azt abból nem tudom úgy kiszedni azt az egy energiát, aztán azért van az egyéni, hogy ott viszont elég jól ki tudom. Úgyhogy köszönöm, hogyha itt vagytok, és megnézitek a videót, és ha amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!